Most pedig jöjjön az elmúlt 10 év legőrültebben kinéző autója. A KTM egy osztrák cég, amely a Supercross motorjairól híres. Most gyártottak valamit kétszer annyi kerékkel, hogy a motorjogosítvánnyal nem rendelkezők is megtapasztalhassák a motorozás élményét. Ez a Crossbow. Látszik, hogy ez a gyár első autója, mert lefelejtették a tetőt, meg az ajtókat, és a pénzünkért csak ezt a minimál kocsi szekrényt kapjuk. Mint egy többnyire műanyagból készült motor esetében. Fantasztikus a formája. Éles szögek, rések, mintha egy sci-fiből ugrott volna ide. Az ember kormány helyett egy joystickre számít. Ha levesszük a szemünket a konzolról és az extravagáns tükrökről, akkor észrevesszük a szénszálas, kétüléses vezetőfülkét. Mint egy Grand Prix versenyautóban. Valahol emögött terpeszkedik egy az Audi TT-ből kölcsönvett 2 literes, 240 lóerős turbomotor. A kocsi csak 790 kg-os, így a tömegteljesítmény aránya megegyezik a Ferrari F430-assal. Körülbelül 45 000 fontba kerül, 9-szer annyi, mint az egyik motorjuk. Az a kérdés, tud-e egy motorgyártó cég sikeres autót tervezni már első próbálkozásra is? A bukósisak nem kötelező, de mivel nincs szélvédő, melegen ajánlott. Végre találtam egy autót, ami pont az én méretem. Sajnos, amint az ember megnyomja a start gombot és neki gyűrkőzik a pályának, a Crossbow felveszi egy tatu minden tulajdonságát. Brutálisan néz ki kívülről, de belül elég lagymatag. Az egyébként is lefolytott turbomotor hang teljesen elvész a menetszélben. A fordulatszám mérő, ami valahol itt van, nem segít semmit. Akkor tudom, hogy sebességet kell váltani, ha villog a lámpa. A 6 sebességes Volkswagen váltó jó és könnyű kezelni, de egy kicsit pontatlan és hosszú, és nem is annyira sportos. Bár, ha ezen túltesszük magunkat, megtapasztalhatjuk, mennyire lenyűgöző az X-Bow tartása és ereje. Nincs ABS, ESP és kipörgésgátló sincs. Viszont a kocsi olyan biztos lábakon áll, hogy nincs is rájuk szükség. Még az utcai gumikon is nagyon jól tapad. A Nürburgringi kanyarokban a gravitációs erő másfélszeresét fejtette ki. Úgy vált irányt, mint egy hullámvasút. Ebbe a kanyarba 170-nel érkeztem. Érzem, ahogy az autót szinte magába szívja az aszfalt. És minél gyorsabban megyek, annál inkább így van ez. Óriási érzés, mivel az ember szinte az aszfalton ül. Az ülés a szénszálas váz része, és egyáltalán nem mozdul el. A kényelmen a pedálhelyzet állításával lehet valamit javítani. Valahogy így. Jöhet a kanyar! Elképesztő, ahogy ez a semleges karosszéria befekszik a kanyarba. Egy újonc versenyző számára tökéletes kocsi. Nagyon könnyű és felhasználóbarát. Ráadásul a kezelhetősége is ideális. Bárcsak a motort is lehetne hallani. Amíg valamikor az év folyamán kihozzák az erősebb 300 lóerős változatot, azt hiszem a legizgalmasabb megvásárolható KTM termék továbbra is kétkerekű marad.